Elindítottam. Figyeljünk, nem most valamit. Ki? Felhozza? Már beelőzte, igen. Én szóltam. Na, mi a baj? Valami van az autó. Mondtam, hogy nem kell levenni hátulra a palfait. Második az nézzei, ide igyen. Első kicsoda? Második pipau, nem? Első pipau. A fehér 70. Ja, igen. A Patai Robi az nem van maradva, mint Batyúsida az Isten. Nagyon jó, Robi. Itt meglöki a harmadikat, figyelj. De nem fogja be. Anyját! De ennek is vége lesz, már nem soká. A két patai versenyét most már. Távol kemény mag, mint a Fradinál, kemény mag. Majd nem soká trombolunk. Amikor dobálunk be. Két patai Mindjárt abba hagyom, mert lemerülök. Eme filti az autót. Mindenki javalja, hogy mindig előtt.